Marketing alapfogalma kisvállalkozóknak. Egy limitált nyári kiadást hoztam most nektek. Mi a minimális piaci lefedettség? Jelen vagy, jót kínálsz, időben kínálod, jó áron kínálod, megbízható vagy? Minőséget adsz, de nem hirdetsz. Ez bizony csak passzív jelenlét, de nem marketing, viszont megérsz belőle, amíg nincs verseny. Mi a bővített piaci lefedés? Megmozgatod a piacot. Reklámeszközökkel, promócióval, eladást növelő akciókkal. Ez már aktív marketing, és komoly verseny van körülötted. Mi a teljes piaci lefedettség? Hát egy álom, hogy mindenhol ott vagy. Jó is lenne. Mi a piackövetés? Követed a versenytársakat? Igen. Mi az ingyen reklám? Hát ingyen tárhely például, ingyen weblap, ingyen hirdetés és ingyen parkoló. A számla csak utána jön. Mi az innováció? Új megoldások a régi problémákra. Tetszik? Jó, jó, azért így is haladok, mondják időnként, egy kicsit hárítanak. Én meg visszakérdezek. Jó, jó, és a versenytársak? A régi motoros egyedül is megoldja. Sok mindent kibírtok, ez igaz. De azért vannak erre jobb megoldásaink is. Lehet az egyéni megoldás is. Halad. És mi a kockázatcsökkentő megoldás, amit oly nagyon szeretnétek? Hát egy határig lehet. Egy határig. Keressük azt is, mint ahogy a piaci térnyerést is. Ez a piaci penetráció, térnyerés a jelenlegi piaci keresletből a lehetséges keresleti szint felé. Van, hogy bejön, de jobb, ha észre csináljuk a kockázatot kerülve, viszont a konkurenciát nem kerülheted ki, nem is akarjuk. El kéne dönteni, időnként én se tudom magam sem, hogy ellenfél, ellenség, partner. Szerintem mindegyik. Neki mi jön be, kopincs le. Ha valami neki se jött be, még nem biztos, hogy lehetetlen. Lehet, hogy éppen abban van a te sikered. Csináld jobban. Mi a konkurencia harc? Szerintem egy kerülendő, de alapvetően miről van szó? Arról, hogy én is tudom azt, amit a többiek tudnak. De muszáj? Nem muszáj. Keressük máshol a konkurenciát. És keressük máshol az eladás növelő akciókat, mert ez is az, de nem biztos, hogy annak növeli az eladásait, akinek szeretnéd. Mi a piacgenerálás? Na ez az. A vevők még nem tudják, hogy ez nekik is kell, de már tetszik nekik. Kockázat van? Egyedül vagy. Első vagy. Költségei is vannak. Egyedül mindig sokba kerül a piaci bevezetés, ezért a próbálkozás ára nem fér bele. Tudni kell, hogy mit csinálsz. Lehet piacot generálni más piaci partnerekkel. Amikor azonos árucsoport, egymást kiegészítő árucsoport, különböző árucsoport vagy közös célközönség összefog. Csak itt is a kockázat a partner. Gyakran előfordul, hogy csalódást okoznak egymásnak. És a költségek is. Lehet, hogy alacsonyabbak, mint az egyedüli bevezetésnél, biztosan alacsonyabbak, de a próbálkozására itt se fér bele. Promóció. Sokszor halljuk, minden belfér a mosolytól a hosszú hétvégéig. Minden jól jön, és légy kreatív, mert a vevők ezt díjazzák ma a legjobban, hogy megfogod-e, megkapod-e a figyelmüket. És feldobod-e őket, azaz szórakoztató vagy. Neked mi jön be? Próbáld ki, de vigyázz, a vevőidnek is az jön be. Volt már rá példa, hogy amit én nem szerettem volna, a vevők mégis azért álltak sorba, akkor azt kell csinálni. Hol a piac tűrés határa? Jobb a marketing például, mint a szállítás. Mi lesz, ha nem időben kapja meg? Mi lesz, ha nem tudsz eleget szállítani? És mi lesz, ha nem elég olcsón szállítasz? Elmarad haszon is veszteség. Van ebben is kockázat. Az aktív marketing az adja a biztos keresletnövekedést.
Mértékét megismerheted a piaci verseny mértékével együtt, ha hirdetsz. A Google hirdetésekhez tartozik kulcsszóbecslő is. Előre mutatja a várható napi havi keresletet, a versenyt, és még azt is, hogy körülbelül mennyit kell érte fizetned. Tudsz számolni vele. El kell ezen indulni, aztán arra fokozatosan építeni a promóciókat, a kampányokat máshol, minden területen, sok csatornán, marketing tüskékkel, finom kis tópihékkel mindig jelen lenni. Hát ez a mi dolgunk. Ehhez kell a marketing mix. A marketing eszközök különböző helyzetekben alkalmazott kombinációja. De erre csak együtt válaszolhatunk, mert te ismered a vevőidet, te ismered a versenytársaidat, mi ismerjük az eszközöket és a módszereket, meg mi ismerjük a kombinációs megoldásokat. És még egyet, az ütemezést. Bizony. És még egyet, a költséget. Mert a reklám költség. Vajon mennyit költenek mások? Hát átlagosan a teljes bevétel 10%-áig mennek el a nagyvállalatok is. Hány vevő lesz ebből? Átlag 0,1-től 10%-ig számolhatsz. Termékfüggő, úgyhogy van mit összehangolni és kiszámolni. Miért is jó ezeket tudni? Hát például ezért, hogy bemérni a lehetőségeket. Tudni, hogy meddig mész el, és hol szállsz ki a versenyből, akár haszonnal. Felmérni a saját erőt, hogy tudd, mi az, amit egyedül kell megoldani. És amikor azt hiszed, hogy ura vagy a helyzetnek, akkor szállj ki, és nézd meg, hogy mit csináltál, hogy minden rendben van-e. És bízz a szerencsédbe, de az üzleti tervbe is. Hogy mit hall meg valaki a valóságból, azt, amit hallani akar, vagy amiben hisz, az nem mindegy. A valóság gyakran azokon túl van, de arra is lehet jól építkezni. Meg kell fogni kézen, kell fogni azt a szerencsét. És jó tudni, hogy hol tart a verseny, mikor beszállsz. A verseny az időzítés művészete. Jó időben felkészülten légy jó helyen. És kellenek az álmok, tudom én, nekem is. Azok motiválnak. Egyre merészebben. Hogy aztán megszerezzük azt az ismeretet és képességet, ami az észszerű erőfeszítésekhez vezet. Törekedj az álmok és a valóság összehangolására, hogy minden gazdaságosan elérhető vásárló nálad vásároljon. És még egy kérdés, ezzel kellene kezdeni mindent. Hol a helyem a piacon? És hogyan tudok addig nőni, amíg megéri az erőfeszítést? Kész a válasz? Ha még nincs, vagy ha már készen van, akkor is. Keres egy profit. Ez még bele kell, hogy férjen a teljes bevétel 10%-ába a reklámköltségek közé. És amíg gondolkodzol rajta, hogy igen vagy nem, lehet, hogy a versenytársak előbb lépnek. Kapásod van? Hogy akarsz belevágni? Kérdezz. Várom a hívásodat. Találjuk meg együtt a jó méretet, hogy készíts hozzá honlapot, webáruházat, hirdetést. Mert a technika fejlődésének köszönhetően elvégzendő feladataink jelentős része automatizált lesz. Abból fogunk élni, hogy a tudásunkat és a tapasztalatainkat megosztjuk egymással. És ez nem a jövő víziója, ez a ma. Köszönöm a figyelmeteket! Remélem most már mindenki tisztában van az alapparaméterekkel. Szép napot!